Minecraft. Egy világ, amely a szabadságé, a kreativitásé, ahol az egyetlen határ a képzelet. Sziasztok! Lili vagyok, egy új videós YouTube-on. Amint már a címből is kitalálhattátok, ez egy csatorna bemutató videó lesz. Na de, vágjunk is bele! Rögtön az első kérdés, miért kezdtem el videózni? Nos, mostanában eléggé rohan a világ, a Minecraftot is beleértve. SMP-k, új szerverek, új szabályok, mindig csak a rohanás, a gyors váltás. Ilyenkor egy kicsit szükség van lazításra. Ezen a csatornán főleg chilles építgetéssel, let's play témájú videókkal és érdekességekkel találkozhatsz. A Minecraft mellett próbálok motivációs tartalmakat is készíteni, ugyanis, ha megfigyeled, rengeteg hasonlóság van a való világ és a Minecraft között. Ez lehet valaki szerint hülyeség? Hát én akkor azt mondom, viszlát, mehetsz más videókat nézni. Rólam mit kell tudni? Szeretem a kakaós sigát. Na jó, azon kívül 2 éve Minecraftozom, főleg építeni és MVP-zni szeretek. Amiben nem vagyok jó, hát az a PvP. Nem nagyon tudok videót vágni, de szeretnék megtanulni. Ja, azt hiszem ennyi. Szóval, ha érdekel a csatorna jövője, akkor iratkozz fel. Én Lilu voltam, sziasztok!